Mielőtt bármit is mondanánk, kezdjük egy imával. Before we would say anything, let's start with a prayer. Mennyei Atyánk, Dear Heavenly Father, köszönjük a gyülekezetet, thank you for the church. köszönjük a Bibliát, Thank you for the Bible, pásztorokat és a tanítókat, for our pastors and teachers. We minden give you egyes thanks. drága embert itt, Each and every precious person here szerte a világon. and in all the world. Köszönjük, hogy olyan titkokba avatsz be bennünket, amikről más nem tudhat. Thank you that you let us in on secrets that nobody else can know about. Köszönjük, hogy tartogatsz nekünk egy olyan életet, amiről álmodni sem mernénk. Thank you that you have a life in store for us that we would never even dare to dream of. Válaszokat, amelyek megmentenek bennünket. Answers that save us. És egy küldetést, amellyel a te hatalmadnál fogva megmenthetünk másokat. And the mission through which you can save others. Because of Drága your Istenünk, power. áld meg God, ezt az alkalmat, Please bless this night, mind a két üzenetet, both messages. te drága szent nevedben, Jézus. In your precious and holy name, Jesus, we pray. Ámen. Amen. Lesz két üzenet. We're going to have two messages. Pásztor Bendegúz fog utánam beszélni. Pastor Pendegúz will be speaking after me. Ugyanerről a témáról, az emberi szabad akaratról. About the same subject, about the free volition of man. És teljesen más megközelítése lesz, mint az enyém. And his perspective will be completely different from mine. Úgyhogy én közel sem mondok el mindent. So I'm not going to tell you everything, not even close. Igazából ez egy olyan téma, amiről több órát lehetne beszélgetni. And actually this is a subject we could speak hours about. Van ez a csodálatos sorozatunk, a Visszavenni, ami a miénk. We have this amazing series called Taking Back What's Ours. És most ez a harmadik rész. This is the third part. Az első rész az szólt a teremtésről. The first one was about creation. Visszakapjuk a képességünket, hogy felismerjük, hogy egy teremtett világban élünk. That we take back our ability to recognize that we live in a world that was created. És aztán Sanyi beszélt a múlt héten az emberről, Last week Sanyi spoke about man, hogy kik vagyunk mi, who we are. nem a véletlen művei, hanem teremtett lények. That we are not here by chance, but we are created beings. És most pedig elérkeztünk az egyik legfontosabb témához, az emberi szabad akarat kérdéséhez. And now we reached one of the most important subjects, the issue of human free volition. Pastor Kende küldött egy e-mailt, hogy előre elrendelt dolog, hogy a szabad akaratról kell beszélnünk. Pastor Kenda sent me an email. It's been ordained, it's predestined that I'm going to talk about free volition. Úgyhogy engedelmeskedünk. So we are going to obey. Oké, én meg vagyok róla győződve, hogy ez a sorozat segít nekünk több mindenben. That this series is going to help us in many ways. Visszakapni az örökségünket, To get back our inheritance, az elveszett javainkat. the goods that have been lost. A Biblia beszél arról, hogy önként lemondtunk az örökségünkről. The Bible tells us that we give up our inheritance willingly. És az ember valójában kisemmizett lényként él. Voluntarily, and actually man lives as if having been robbed of his inheritance. Beteljesületlenül és üresen bolyong ezen a földön. That man wanders on this earth aimlessly. Mindannyian tudjuk, hogy hatalmas lények vagyunk. We all know we are mighty creatures. A lelkünk mélyén tudjuk. In the depth of our soul, we know that. De már elfelejtettük, hogy honnan estünk ki. But we have forgotten where we fell from. És mivel annyira a lelkünk része ez a tudat, And since this awareness is so much part of our soul, megpróbáljuk nagyon sok mindennel betölteni ezt az ürességet. we try to fill that void with a lot of things. És sok mindenről tudnánk beszélni. And we could speak about a lot of things here. Tudjuk, hogy valaha feltétel nélkül szerettek bennünket, mert vágyunk utána. We know that we used to be loved unconditionally because we long for that. Vágyunk az állandóság után, mert örök létre lettünk számva. We long for permanency because we were intended for eternal being. Vágyakozunk a szépség után. We long for beauty. Belső szépség után elsősorban. Inner beauty, first of all.
és szabadok szeretnénk lenni. And we want to be free. Úgy értem, szabadon élni. We want to live freely. Isten egyik legfontosabb intézménye az emberi szabad akarat. One of the most important institutions of God is free volition of men. De nagyon érdekes, hogy a világunkban a legtöbb filozófia ezt tagadja. But it is very interesting that most of the philosophies in our world deny that. Például Dr. Richard Dawkins az egyik legnagyobb ateista prédikátor. For example, Dr. Richard Dawkins is one of the greatest atheistic preachers. Idéznék Dr. Dawkins-tól. Let me quote from him. Az emberi lények a DNS sokszorosítására szolgáló gépek. Az emberi lények. Human beings are machines to multiply human DNA. A DNS replikációja megkettőződése pedig önfenntartó folyamat. And the replication, the doubling of the DNA chain is a self-sustaining Ez minden élőlény kizárólagos életcélja. Process, and that's the single goal of every living being. Dawkins szerint az ember a saját génjeinek rabszolgája. According to Dawkins, you are a slave of your own genes. Amelyek elrendelik őt egy sorsra. That predestine you for a certain destiny. Ez az Önző gén című könyvében fejti ki. And he explains this in his book called the Selfish Gene. És aztán a könyvben felszólít bennünket. And in his book he tells us, lázadjunk fel az önző replikátorok hatalma ellen. Let's rebel against the power of these selfish replicating genes. Micsoda lánglelkű forradalmár. What a rebellious person. De Dr. Dawkins súlyos logikai hibát vét. But Dr. Dawkins makes a very grave logical mistake. Ugyanis, hogyha a génjeim elrendeltek valamire, és ők irányítanak, hogyan tudnék fellázadni ellenük? Because if my genes have predestined me for something, how could I ever rebel against that? Minden materialista magyarázat, ami mellőzi Istent önellentmondásban él. All materialistic explanations that don't include God in the picture are self-contradictory. Senki nem képes annak megfelelően élni az életét, hogy nincsen szabad akarata. Nobody can live their lives according to this idea that they don't have free volition. Sok vallás is tagadja. Many religions deny free volition. Az iszlám, a hinduizmus. Islam and Hinduism, for example. És a kereszténység néhány vonulata is. And some branches of Christianity as well. Tudunk az eleve elrendelés tanáról. We know about the doctrine of predestination. De hogyha nem létezik szabad akarat, akkor szeretet sem létezik. But if there is no free volition, there is no love either. Hányan voltatok szerelmesek életetekben? Have ever been in love? Ha melletted van a házastársa, tedd fel a kezed. If your spouse is sitting next to you, raise your hand. Oké. Emlékeztek, hogy történt meg ez? Do you remember how it happened, how you fell in love? Lehet, hogy valaki kényszerített rá? Did anyone force you? Tudod, egy 45-ös kód, drágám, szeretsz? A gun against your head, like, do you love me, honey? Szeretet csak két szabad akaratú lény önkéntes döntése alapján jöhet létre. Love can only exist based on the voluntary decision of two beings that have free volition. És aztán lehetne tovább ragozni a kapcsolatokat. And then we could go into detail about relationships. És hogyha nem lenne szabad akarat, akkor a bíróságokat is feloszlathatnánk. And if there were no free volition, we would just release the courts, get rid of the courts. Hiszen ha nincs szabad akaratom, akkor felelősségem sincs. Because if there is no free volition, there is no responsibility either. A génjeim parancsát teljesítem mindössze. I am simply obeying the command of my genes. Nem vagyok egy rossz ember. I'm not a bad person. Mondjuk egy bíróság előtt állok egy bankrablási ügy miatt. For example, I'm before court because of a bank robbery. Közben sűrűn az órámra nézek. I keep checking my watch. És mondom, tisztelt bíróság, nekem más dolgom is, hogy elköszönnék. Your Honor, I have something else to do, so I'd like to say goodbye.
Hiszen nem vagyok bűnös, csak parancsot teljesítettem. Because I'm not guilty, I simply carried out a command. Egy ördögi kör áldozata vagyok, amire a génjeim kárhoztattak. I am the victim of a vicious cycle that I got into because of my genes. Úgyhogy találkozunk jövő héten is, mert mást is el fogok követni. So, see you next week, because I'm gonna commit some other crimes until then. A hamis filozófiákat onnan tudod felismerni, hogy nem tudsz következetesen e szerint élni. You can recognize false philosophies by the fact that you cannot live according to them consistently. És nagyon érdekes, hogy miközben az ember szeretne megszabadulni Istentől, And it is very interesting that while men would like to get rid of God és így elnyerni a szabadságát, and to gain liberty and freedom like that, valójában saját magát taszítja rabszolgasorba. actually man pushes himself into slavery this way. Isten nélkül rabszolgák vagyunk. Without God we are slaves. A Biblia leleplezi a csalást. And the Bible discovers this deception. Egészen addig tudnak az órunknál fogva vezetni bennünket, amíg meg nem nyitjuk a könyvet. Or uncovers this scheme. They can deceive us as long as we don't open the book. Hát a Biblia leleplezi a csalást és leleplezi a csalót. Because the Bible uncovers the cheating and the cheater as well. A bukott angyal, sátán próbálja tagadni az ember szabad akaratát. Because it's the fallen angel, it is Satan who wants to deny man's free volition. Megváltoztatni nem áll hatalmába a valóságot, He doesn't have the power to change reality, de tagadni és hazudni róla van hatalma. but he has power to deny it and lie about it. Sátán pont a szabad akarata miatt bukott el. Satan fell because of his own free volition. Szeretnék beszélni a szabad akarat 5 emlékművéről. I'd like to talk about the 5 memorials of free will. És röviden. Briefly. Ebből 3 még ma is áll. 3 of them are still standing today. Az első a jó és a gonosz tudásának a fája. The first one is the tree of the knowledge of good and evil. Az Édenkertben. In the Garden of Eden. Az nem egy mese, nem egy jó kis monda, hanem történelem. That's not a fable, that's not a nice story, it is history. Ott indult útjára az egész szégyenletes emberi történelem. That's the place where this whole shameful human history started. Az ember a szabad akaratával Isten ellen döntött. Man made a decision against God with his free will. Sokan kérdezik, hogy ugyan miért tette oda azt a fát, ha tudta, hogy az ember el fog bukni. Many ask, why did God plant that tree there if God knew man was going to fail? Ha nem tette volna oda, nem adott volna választási lehetőséget az embernek. If he hadn't planted the tree there, he would not have given an option, a choice for man. És így a szabad akaratunk mindössze látszólagos lett volna. And that way our free will would only be nominal. Ha nincs választási lehetőséged, If you don't have a real choice, akkor hogy döntesz? how would you make a decision? Akkor korlátozva van a szabad akaratod. Your free will is actually limited. És az ember döntött. And man has made his decision. A második emlékmű a Golgota hegye, ahol 3 kereszt állt. The second memorial of free will is the mountain of Calvary, where 3 crosses stood. Középen az Úr Jézus megfeszítve. In the middle was the Lord Jesus crucified. Jobbján és a balján 2 gonosztevő. And 2 thieves on his left and right. Ők a mi képeink. And those are pictures for us. 2 különböző döntés. 2 different decisions. 2 különböző szabad akaratú döntés. 2 different decisions of free volition. Az egyikük elutasította Jézust. One rejected Jesus. A másik elfogadta őt. The other received him. És látjuk a különbséget. And we see the difference. Ez a 2 dolog már nem létezik. A keresztek már elporlattak. Those things don't exist anymore. Az Édenkert megsemmisült. The Garden of Eden is gone and there are no crosses left. De most van 3 dolog, ami még most is áll. But there are 3 more things that stand still today. Például a pokol. For example, hell. Az egyik emlékmű. One of the memorials. A pokolban senki nem a bűnei miatt van.
Nobody goes to hell because of their sins, azokkal Jézus Krisztus elbánt a kereszten. because Jesus Christ has dealt with the sins on the cross. A pokolban olyan emberek vannak, In hell there are people akik a szabad akaratú döntésükkel nemet mondtak a megváltásra. who said no to salvation with their free volition. Őrület, ha belegondolsz. It's crazy if you come to think of it. Nemet mondtak arra, hogy a bűneik meg legyenek bocsátva. They said no for the forgiveness of their sins. Tehát a pokolban senki nem a bűnei miatt lesz. So nobody goes to hell because of their sins. A negyedik hely a menny. The fourth memorial is heaven. A mennyben senki nem azért lesz, mert jó ember. Nobody is in heaven because they were good people. A mennyben csupa kegyelmet kapott bűnös lesz. There are only sinners saved by grace in heaven. Akik a szabad akaratú döntésük alapján igent mondtak a megváltásra. Who said yes to salvation based on their free volition choice. Azt mondták They said középső kereszten függő Úrnak, to the Lord who hung on the cross in the middle, hogy igen, nekem szükségem van a bűneim bocsánatára. I need the forgiveness of my sins. Szeretnék a mennybe menni. I'd like to go to heaven. És a szabad akaratú döntésemmel én igent mondok neked, Jézus. And with my free volition decision, I say yes to you, Lord Jesus. Ilyen emberekkel lesz tele a menny. Such people will be in heaven. És aztán az ötödik emlékmű, And the fifth memorial. talán a legbrutálisabb és Maybe this is the most brutal legszemléletesebb kiábrázolása az emberi szabad akaratnak. and the most vivid image for free volition. Az Úr Jézus testén a sebek, The wounds on the body of the Lord Jesus Christ amiket mi ütöttünk rajta. that we made. Isten nagyon nagy árat fizetett a szabad akaratunkért, hogy így teremtett minket. God paid a very high price for creating us with a free will. Gondoljatok bele, hatalmas méltóság ez. Just think about it. It is really great for us to be like that. It's a privilege. A világegyetem ura egyetlen szavával megteremtett mindent. The Lord of the universe created everything with one word. Minden élő és élettelen neki engedelmeskedik. Every living being and all the universe obeys him. A legutolsó hangya is az ő programja alapján fut. The last ant runs according to God's plan. Isten fütyül, és az atomok táncra perdülnek. God whistles and the atoms start dancing. De én felállhatok, és azt mondhatom neki, hogy én nem táncolok. But I can't stand up and I can say to God, I'm not going to dance. A legerősebb, The strongest, a leghatalmasabb, the most powerful meg kell, hogy torpanjon az én döntésem előtt. has to halt at my decision. Nem azért, mert erősebb vagyok nála, Not because I'm stronger than him, hanem ez egy kikerülhetetlen jogi kérdés. but this is an unavoidable legal question. Isten tiszteletben tartja az én szabad akaratú döntésemet, God respects my decision of free will és megtorpan előtte. and halts and stops. Csak 3 dolog, és aztán be is fejezzük. 3 things and we're going to close. 1 Mózes 1.26, amit Sanyi is idézett már. In Genesis 1:26 that was quoted earlier by Shanyi, Isten a saját képére teremtett God bennünket. created us in his own image Szabad akarattal, with free will személyes lényként, as a personal being egy kapcsolatra teremtve. for a relationship. És aztán And then 5 Mózes 30.19 in Deuteronomy 30:19 bizonyítja, hogy tényleg van szabad akaratunk, és még sok más vers is. proves that we have free volition indeed, and there are many other verses. Elétek beadtam az életet és a halált. Behold, I've given you life and death. Válaszd az életet. Choose life. Csak elgondolkodom rajta, hogy hívhatnánk a szabad akaratunkat rettenetes szabad akaratnak is. I was just thinking that we could call our free volition our terrifying free volition. És aztán legutoljára, hogy felelősséggel tartozunk. And lastly, that we are responsible, Ugyanis lesz egy ítélet. because there is going to be a judgment. Ugye, ha nem lenne Right. szabad akaratunk, If we didn't have free volition,
akkor Isten igazságtalan lenne, ha megítélne bennünket. God would be unjust in judging us. És itt dől meg az eleve elrendelés tana egy részről. And partly this is where the doctrine of predestination falls over. Mert tudjuk, hogy Isten jó és igazságos. Because we know God is good and He is just. Honnan tudod? How do you know that? Ott állt a kereszt. There was the cross 2000 éve. 2000 years ago. Lesöpörhetetlen bizonyíték az ő szeretetéről. It's a firm evidence of His love. És az igazságáról. And about His justice. És ő magát meg nem tagadhatja. And He cannot deny Himself. Úgyhogy ha nem adott volna szabad akaratot nekünk, if He didn't give us free volition, akkor nem ítélkezhetne fölöttünk. He wouldn't have the right to judge Nagyon us. fontos. That's very important. És miért megyünk evangelizálni? Why do we go to evangelize? Segítünk embereknek visszanyerni a szabad akaratukat. We help people regain their free volition. Hogyan hozhatunk egy felelős döntést? How can we make a responsible decision? Csak abban az esetben, ha megfelelő információkkal rendelkezünk. Only if we have the right information. A teljes információ a Bibliában található. All the information is included in the Bible. És ez a dicsőség nekünk adatott. And this glory has been bestowed upon us. Hogy ezt elmondhatjuk az embereknek. That we can tell this to people. Hogy visszaveheted azt, ami a tiéd. That you can take back what's yours. Hatalmas lény vagy. You are a mighty creature. Egy isteni teremtés kellős közepén. In the middle of a divine creation. Szabad akarattal. With free volition. Nagy méltósággal. With great dignity. Jogokkal. With rights. De ugyanakkor felelősséggel is. But at the same time you're responsible. Teljes információ birtokában lehet jó döntést hozni. You can make a good decision if you have all the information. És aztán 2 Korintus 3:17. And then in 2 Corinthians 3:17. Ahol az Úr szelleme, ott a szabadság. Where the Spirit of the Lord, there is liberty. Krisztusban kapjuk vissza a szabad akaratunkat. In Christ we get back our free volition. Mert ő elmondja az egész történetet nekünk. Because He tells us the whole story. Hogy kezdődött. How it started. Hogy ki vagy. Who you are. Hogy hová tartasz. And where you are headed to. És hogy mi ennek az egésznek az értelme. And what is the meaning of all this? És aztán kimegyünk az utcára, és erről beszélünk az embereknek. embereknek. We go out in the streets and we tell people about this. Úgyhogy becsüljük meg a szabad akaratunkat. Let's appreciate our free volition. Éljünk vele. Let's live with it. Hozzunk felelős döntéseket. Let's make responsible decisions. És aztán mondjuk el ezt más embereknek and then is. let's share this with others. Amen. Amen. Right? Sziasztok! Hi everyone. Hála Istennek, hogy együtt vagyunk. Thank God we are together. És hallgathatjuk Isten igéjét. And we can listen to the word of God. És odafigyelhetünk az ő szavaira. Pay attention to His words. Nem csak azokra a szavakra, amelyeket így kiejtünk a szánkkal. Not only to the words that we pronounce with our mouth. Vagy elolvasunk. Or the words that we read. De azok a szavak, amelyeket Isten szól a szíveinkhez. But also the words that God speaks to our hearts. Amelyek kimondhatatlan szavak. That are unspeakable words. De hogy tanítanak minket. But they teach us. Úgy, ahogy ember nem taníthat. The way no man can teach. Jézus. Jesus. Urunk. Our Lord. Taníts minket, Jézus, kérünk. Teach us, Jesus. Dicsérjük a te nagy nevedet. We praise your great name. Amen. Amen. Egészen más dolgokról fogok beszélni, mint Ernő. I'm going to speak about completely different things than Ernő did. Olyan fontos dolgokról. About such important things. Mit csinálsz akkor? Like what do you do when amikor szeretsz valakit? When you love someone.
de ő más irányba megy, mint ami jó neki. but the person is going in a different direction than what would be beneficial for him. Ez egy olyan dolog, amit Isten szerintem elég gyakran átél. This is something that I think God experiences often. Aztán mi van akkor, What if, vagy inkább úgy mondom, hogy let me put it this way, én hogyan tarthatom tiszteletben másnak a szabad akaratát. how can I respect the free will of others? Nem is olyan egyszerű. It's not that simple, really. Mindig ott van az életünkben, hogy akarunk befolyásolni. It's always there in our lives that we would like to influence others. Olyan érdekes. It is very interesting. Ez az év részben nekem arról szólt, This year, for me, it was about hogy ámulatos volt látni a médiában, how amazing it was to see in the media hogy van egy esemény, és az egyik oldal ezt mondja, a másik azt. there is an event, and then one side says this, and the other side says something else, Pont az ellenkezőjét. just the opposite, És nem tudod, hogy melyik az igaz. and you just can't know which one's true, which one's right, És arra jössz rá, hogy and you realize lehet, hogy nagyon kevés igazságot kapsz. that maybe you receive very, very little truth, Kivéve a Bibliából. except for the Bible. Oké, de mielőtt ezekről a dolgokról beszélnék, But before I would talk about these things, el kell mondjam, I have to tell you hogy ezek a dolgok nem gyerekekre vonatkoznak. that these things don't apply for children. Oké, amikor a szabad akaratról beszélünk. So when we talk about free volition, A gyermekek is szabad akarattal születnek. Children are born with free És volition. nyilván elsősorban szülőkhöz beszélek, And of course I'm talking to parents primarily now, de mindenki máshoz is már ismernünk kell ezeket a dolgokat, but még to akkor is, everybody else, because we need to know these things ha even if éppen nem vagy ebbe a you szituációban. are not in this particular situation. Gyerek megszületik szabad A akarattal, child is born and the child has free volition, de ő nem éri el az ő képességeit, but that child doesn't reach his abilities hogyha nem korlátozzuk az ő akaratát. unless his will is limited. És nem éri el azt a társadalomban, aminek kellene lennie, ha nem korlátozzuk az akaratát. If his will is not limited by us, he's not going to accomplish his place in society. A Biblia beszél elég sokat. And the Bible talks a lot about that. Például azt mondja, példabeszédek 13:24, For example, in Proverbs 13:24 says, aki megtartóztatja az ő veszélyét, gyűlöli az ő fiát, the one who spares the rod hates his son, aki pedig szereti, azt megkeresi őt fenyítékkel. and the one who loves him will seek him out with chastisement. Zsidók 12:6, And in Hebrews 12:6, ugye Isten beszél erről. God speaks about Azt mondja, that. hogy mert akit szeret az Úr, megdorgálja, Whom the Lord loves, megostoroz pedig mindent, akit fiaival fogad. he chastises and scourges all that he takes as his sons. Oké, ha egy gyereknek nincsenek korlátai, If a children doesn't have limits akkor az életében is in his bizonytalanná válik, life, he is going to become és insecure céltalanná válik, and aimless. és nagyon nehéz And- valahova, hogy elérjen valahova. And it's going to be very difficult for him to get anywhere. De ha megtanulja az alárendeltséget, But if he learns to be under somebody else, akkor Istennel kapcsolatban is egy sokkal könnyebb dolga lesz megtanulni az alárendeltséget. if he learns submission, it's going to be much easier for him to learn submission in connection to God. A szabadság az a megpróbált felelősséggel jár. Freedom comes with tried responsibility. Mit jelent ez? What does that mean? Az, hogy amikor kiderül, hogy valaki felelősséggel tud élni egy területen, akkor szabadságot kaphat rá. So when it turns out that a person is capable of living responsibly in a given area, then he can get the freedom to do that. És ezért van az, hogy gyerekek, ahogy And that's növekszenek, why egyre több szabadságot kaphatnak, as amint children egyre több felelősségük van. grow up, they receive more and more freedom along with the more and more responsibility they Okay. have.
És meddig tart ez az idő? And how long does that take? Ugye a magyar állam 18 éves kornál húzza a The határt. Hungarian state says 18 years of age. Jól tudom, Amerikában vannak dolgok, amelyek 21 éves As korban far as I know, in the United States there are things that for which you need to be 21 érdemelnek years meg. old Igen, a That's- Biblia that you deserve. érdekes ezzel The Bible kapcsolatban. is interesting in connection with Például, this. amikor pusztába vándoroltak, For example, when they were wandering in the desert, akkor 20 év felettiek lettek felelőssége volna. people above 20 years of age were made responsible. Oké, úgyhogy csak legyünk késznél ezzel az egész dologgal. So just let's be aware of És this, and A let's be példabeszédek nagyon smart. sokat beszél erről egyébként. Proverbs talks a lot about Hogyha this. szereted az életedet, If you love your life, akkor szereted a kijavítást. you love correction, Szereted a fenyítést. you love És azt mondja, chastisement. hogyha azt akarod, hogy az életed elmenjen kukutyinba, And it says if you want your life just to bocsánat, go azt nem tudom, anywhere, hogy le tudod-e fordítani, akkor utáld meg a fenyítést. then hate chastising. És ez mindannyiunknak szól. And this is for all Mert of hogy us. tudjuk azt, hogy Istennél ott Because van we ez a dolog. know that God does this or has this. És amikor megutálom azt, és megkeményítem a szívemet, When I hate chastising, when I oké, harden my amikor heart, megutálom a bölcs tanácsot, when I hate wise counsel, akkor ennek van egy iránya az életemben, that takes a direction in my life hogy hova visz. where it would take me. És az én szabad akaratom az, And it is my free volition hogy azt mondjam, to say, hogy alárendelem magam I ennek. submit myself. És itt egy nagyon fontos ponthoz érkeztünk, And we have reached a very important point here. hogy mit csinálok a szabad akaratommal. What do I do with my free volition? Fel szeretnék nektek két részt olvasni, amelyek nagyon hasonlítanak egymásra. I'd like to read two portions to you that are very similar. Az egyik az Jakab 4, 6. és 7. vers. One is James 4, verses 6 and 7. Azt mondja, hogy It says, de majd nagyobb kegyelmet áld, ezért mondja, az Isten a kevélyeknek ellenáll, az alázatosoknak pedig kegyelmet áld. He gives greater grace to the humble, and God resists the proud. Engedelmeskedjetek azért az Istennek, Obey. álljatok ellene az ördögnek, és elfut tőletek. Obey therefore, obey God, and resist the devil, and he will flee from you. Oké, van szó kegyelemről, It talks about grace. van szó büszkeségről, It speaks about pride, van szó engedelmességről, and it speaks about obedience. és van szó az ördögről. And also it mentions the devil. És aztán 1 Péter 5, And then in 1 Peter 5:5 9. versig through verse 9, azt mondja, it says, hasonlatosképpen ti ifjabbak, engedelmeskedjetek a véneknek, minnyájan pedig egymásnak engedelmeskedvén az alázatosságot öltsétek fel, mert az Isten a kevélyeknek ellenáll, az alázatosoknak pedig kegyelmet áld. likewise you younger ones obey the elderly, and and put on humility, because God resists the proud but gives grace to the humble. Igen. Alázzátok meg tehát magatokat Istennek hatalmas keze alatt, Humble therefore yourselves under the mighty hand of God, hogy felmagasztaljon titeket annak idején. that he may exalt you at its time. Minden gondolatotokat őrá vessétek, mert néki gondja van rátok. Cast all your cares upon him, for he cares for you. Józanok legyetek, vigyázzatok, mert a ti ellenségetek az ördög, mint ordító oroszlán szerte jár, keresvénykit elnyeljem. And be sober and be vigilant, for your enemy, the lion, walks about like a lion, seeking whom he may devour. Akinek álljatok ellen erősek lévén a hitben, tudva, hogy a világban lévő atyafiasságotokon ugyanazok a szenvedések telnek be. Resist him and be strong in the faith, knowing that your brothers suffer the same in the world. Itt is van szó alázatról, Here again, it speaks about humility, kegyelemről, grace, büszkeségről. pride. Ott van az ördög, There is the devil, és ott van az engedelmesség. and there is obedience. Ugyanezek a The dolgok. same things. Az ördög The devil
igazából leszeretné tompítani a szabad akaratodat. wants to dull your free volition. Hogy elvigyen téged oda, ahol nem akarsz lenni. That he would take you to a place where you don't És want to be. esélyed sincs ellenállni. And you don't even stand a chance to resist him. Esélyed sincs, hogyha You don't have a chance hagyod, if you let him do that. hogy az ő királysága legyen ott. If you allow his kingdom. De azt mondja, hogy alázat. But it says humility. Alázat. Humility. Mihez? What is that? Hogy arra használjam a szabad akaratomat, hogy alávessem valakinek. Humility is using my free volition to submit it to somebody Mert else. itt jön ez a hihetetlen paradoxon, Because there comes this amazing paradox. hogy akkor lesz szabad akaratom, hogyha alávetem. That I'm going to have free volition if I submit that. Ha alávetem Istennek, If I submit it ha to nem God. vettem alá, If I don't submit az ördög my free ott volition, járkál, the devil is és right keresi azt, there, hogy kit and nyeljen he el. seeks whom he may És azt devour. hiszed, hogy téged nem keres? Do you think he doesn't seek you? Minden nap ott áll az He's right ajtóban. there every day at your door, Minden nap. every day. De azt mondja, hogy alázd meg magadat. But it says, humble yourself. Ó, nem. Oh no, I don't want to. Én tudom mit I csinálok. know what I'm doing. Szabad nekem mindent. I can do all things. És senki nem mondja, hogy vessem alá magamat. And no one should tell me I Hiszen should submit szabadságra myself hivattam el. because I was Nem, de? called to freedom, right? Igen, szabadságra. Yes, Csak nem büszkeségben, mert a büszkeség megkötöz but téged. not in pride because pride binds you. Hanem alázd meg magadat. But humble yourself És rendeld alá az and akaratodat submit Istennek. your will to God, És szabadságod lesz. and you will have freedom Isten kegyelme miatt. because of the grace of Mert God. Isten kegyelme erőt ad arra, hogy a szabadságodat gyakoroljad. Because the grace of God gives you power to practice, to És exercise Isten your kegyelme freedom. nélkül nincs erő az életedben semmi. And without the grace of God, there is no power, no Semmi. strength in your life whatsoever. Porból vagy. You are dust. Porból lettél, és porrá leszel. You were taken from dust, and you will become dust. És csak porszintű döntéseid vannak. And your decisions are on the level De a of dust. szabadságunk Krisztusban. But our liberty in Christ. Galácia 5:1, maradjunk meg Galatians abban a 5:1, szabadságban, let's abide, let's remain in that liberty amelyre megszabadított minket to which Krisztus. Christ has freed us to. Az alávetettség Submission, az egy hihetetlen being áldás az ember submitted életében. is an amazing blessing in your life. Nálunk vannak pásztorok, We have pastors akik nem feljebb valók egy módon. who in a sense are not like on a higher level. 2 Korintus 1:24 azt mondja, In 2 Corinthians 2:24 it says, nem, hogy uralkodnánk a ti hiteteken, hanem munkatársai vagyunk a ti örömötöknek, mert hitben állotok. not that we would lord over your faith, but we are co-laborers of your joy because we stand in the faith. Oké, munkatársai. Co-laborers, co-workers. Nem hiszem azt, hogy ne tudnám. Oké, I don't think. mit jelent az, hogy pásztor? What does it mean, pastor? Ez egy olyan ember, This is a person aki bebizonyította az életével, who has proven with his life hogy megbízhatunk that we can legalább egy trust szinten abban, at some level we can trust him. hogy ő Istent can- fogja képviselni. Can trust that he's going to represent God. És erre azt mondjuk, hogy And we say to ő egy that, ilyen ember, he is such a person, és fordulj hozzá. and turn to him. Oké, fordulj hozzá. Turn to him. És a pásztorok nincsenek messze. And pastors are not distant. They are not far, Oké? right? Nincsenek messze. They are not far from you. Nem tudom, hogy van-e olyan ember, aki barátom akart volna lenni, és nem lettünk nagy barátok. I don't know if there is a person who wanted to be my friend and we didn't become friends.
Az elmúlt években nem azzal kellett küzdjem, hogy elutasítsam az embereket. In the past years, I didn't struggle with rejecting people. Okay, sokkal inkább talán azzal, hogy megtaláljam őket. It was more of a struggle to find people. Okay. Mert lehet, hogy nem akarjuk ezt. Because maybe we don't want that. Pedig ez azért adattak ezek a dolgok, ami javunkra. But these were given for our benefit. Hogyan tarthatom valakinek a szabad akaratát tiszteletben? How can I respect someone's free volition? Pál többször beszél erről. Paul speaks about that. Ahogy hirdették az Often, evangéliumot. as they were proclaiming the gospel. 1 Korintus 2:1. In 1 Corinthians 2:1. Azt mondja, én is, It says, I myself, mikor hozzátok mentem, atyám fiai, when I went to you, my brethren, nem mentem, hogy nagy ékeszólással vagy bölcsességgel hirdessem néktek az Isten bizonyságtételét. I didn't go to you to proclaim the testimony of God with great eloquence. És az 5. vers aztán ezt mondja, And then in verse 5 it says, hogy a ti hitetek ne emberek bölcsességén, hanem Istennek erején nyugodjék. that your faith would not rest on human wisdom, but on the wisdom of God. Nagyon fontos dolgokat mond el itt Pál, Paul says very important things here. ahol azt mondja, hogy nem akartam emberi manipulációt használni. He says, I didn't want to use human manipulation. És ez egy olyan dolog, amit mindannyiunknak meg kell tanulnia. And this is something we all need to learn. Annyira borzasztó ez az emberi manipuláció. This human manipulation is Ez so amikor awful. érzelmileg, vagy valami fajta zsarolással próbálok hatással lenni When I valakire. try to have an impact on someone by blackmailing or having an impression on their emotions. Vagy azzal, hogy nem az igazságot mondom. Or by not saying the truth. Ja. Hazugság. Lie. És Lying. mindenféle mód, ahogy embereknek a döntését igyekszem. And all the ways Befolyásolni. I try to influence people's decisions. Pedig egyetlen egy dolog van. Yet there is only one thing. Oké. Az, hogy hadd szóljon Isten. Let God speak. Hadd szóljon Isten. Let God speak. És meg kell tanulnunk, hogy elvegyük a kezünket. And we need to learn to take our hands off. És elmondjam Isten igéjét. And then I would say the words of God. Elmondjam az igazságot. That I would say the truth. És aztán hagyjam. And then to let it alone. Aztán hagyjam. And I would let it alone. Nem. No. Úgyis ki fogom a döntést belőle zsarolni. I'm gonna twist your arm to make a decision. Ez annyira mocskos. And that's so dirty. És annyira nem tartom tiszteletben másnak a szabad akaratát. And if I do that, I so don't respect the other's free volition. Oké. Gondolkodj ezen, főleg, Just think hogyha about that, especially gyakran élsz ilyenekkel. if you use this practice often. Az igazság elég, The truth is sufficient, is enough. és az tiszta. And that's clean, that's És mondok még pure. valamit, And let me tell you something else. hogy a szeretet az ilyen. Love is like this. Az, hogy ott az igazság, That the truth is there, oké, de ennyi. but that's it. Nem teszem hozzá a zsarolásomat. I don't add my blackmailing. Oké, kicsit olvasgathatjuk 1 Korintus 13-at ezzel And kapcsolatban. we can read 1 Corinthians 13 in connection to that. Oké, vagy nem használok más olyan dolgot, amely elfordíthatja az akaratot. Or I don't use any other thing that would be able to turn somebody else's will. Kihasználni lelki kapcsolatokat. Taking advantage of soul power relationships, or these soulish relationships rather. Vagy rosszul használni ajándékot. Or using your gift in a wrong way. Oké, azért, hogy valakinek a döntését In order befolyásoljam. to influence somebody's decision. Oké, és utoljára pedig, And lastly, mit teszek akkor, what do I do hogyha szeretek valakit, when I love someone
és nem arra megy, amerre jó lenne. And he's not going in the direction where where it would be good. Jézus azt mondta, Jesus said Máté 23:37. in Matthew 23:37, Jeruzsálem, Jeruzsálem, Jerusalem, Jerusalem, ki megölöd a prófétákat, és megkövezed azokat, akik te hozzád küldettek. you who kill the prophets and stone those who've been sent to you. Hányszor akartam egybe gyűjteni a te fiaidat, miképpen a tyúk egybe gyűjti kis csirkéit szárnya alá. How many times did I want to gather you like a hen gathers its chicks De te nem akartad. under her wings, but you didn't want to. Ott volt az akarat. There was the will, És ott van Isten szeretete. and there is the love of God. Csak így egy ilyen vers kapcsán végigfuthat az egész Ószövetség a fejeden. And just in connection to such a verse, you can think through the whole Old Testament. Hogy Isten hogyan küldte újra és újra és újra az ő embereit. How God sent his people again and again and again. Ha olvasod Jeremiás könyvét, If you read the book of Jeremiah, csak azt látod, hogy Isten már szinte lövik ki a nyilat, még akkor is könyörög az ő népének, hogy térjetek meg. you see God like he's letting the arrow go almost, and he's still beseeching his people, please repent. Szeretet újra jön és keres. Love comes and seeks again. Okay, de van, hogy az akarat But sometimes the will az más. is different Az, akit szeretsz. with the one you love. Máté 11-ben, In Matthew 11, 16-17. verses 16 and Azt mondja itt 17, Jézus, hogy here de kihez hasonlítsam ezt a nemzetséget? Jesus says, who shall I liken this generation to? Hasonlatos a gyermekekhez, They are akik a like piacon children ülnek és kiáltoznak az ő társaiknak. who sit in the marketplace and they shout to their mates. És ezt mondják, And they say this, sípoltunk néktek és nem táncoltatok, síralmas énekeket énekeltünk néktek és nem sírtatok. we have whistled and you didn't dance, we were singing a dirge and you didn't mourn. Megtettem így dolgokat, I did things like this, de nem volt válasz. but there was no response. Megtettem így dolgokat, I did things the other way, de nem volt válasz. but there was no response either. Azt mondja, hogy It says, mit tegyek még? what else can I do? What else should I do? És már reggel Pastor Jim idézett egy filmből. In the morning, Pastor Jim quoted from a movie, És nekem is eszembe jut egy film. and a movie comes to my mind as well. Legyetek jók, ha tudtok, ha valaki ismeri. Be good if you can. I'm sorry, Nagyon I szeretem don't azt a know filmet. I don't know the English title. És ott van a főszereplő, There is the main ember. character, és beszélget egy egyháztörténelmi személyiséggel. and he's talking to a famous person from Mindegy, church és history. az anyag, hogy ott vannak a gyerekek, The point is that the children are there, és látják őket megszökni. and they see the children escape. El akarnak menni, azok a gyerekek el akarnak menni arról a helyről, Those children want to go from that place. ami számukra a legjobb hely. They want to leave the place that's best for us. Okay, mert That's valami best csak for vonja them. őket. I'm sorry. Something is drawing them. Okay, valami őrültség vonja őket. Some crazy thing is drawing them away És az from ember azt the mondja, place that's best for them. And this person says, hogyha a madarak repülni akarnak, akkor repüljenek. if the birds want to fly, let them fly. És ez nekem segít ez a mondat And this sokszor. sentence helps me often. Mert hogy van, hogy táncolok, és vagy nem én táncolok, hanem mit csinálok? Sípolok, Sometimes I whistle, oké, de nincs tánc. but there is no dancing. És van, hogy Sometimes síralmas éneket éneklek, I sing a dirge, de and nem sír senki. no one's crying. Ezt el kéne játszani egyszer.
We should act that out, maybe. És akkor azt mondja az ember, And then you say, én megtettem mindent. I've done everything I could. De hogyha a madarak repülni akarnak, But akkor if the repülnek. birds want to fly, let them fly. Viszont, But, és ez nagyon fontos, and this is very important, hogy hogyan mondhatom azt, how can I say hogy szeretek valakit, that I love someone? vagy hogyan ítélhetném el a szívembe, How could I judge that person in my heart? vagy hogyan mondhatom azt, hogy valaki fontos, How could I say someone's important to me hogyha if hetekig, hónapokig, for weeks or for months, évekig, for years, de lehet, hogy életem végéig or maybe until as long as I live, nem könyörögtem érte. I haven't prayed for him. Úgy értem, könyörögni. I mean, beseeching on his behalf. Az ima az egy olyan hihetetlen dolog. Prayer is something amazing, Mert valaki, aki lehet, hogy elment tőled, because someone who might have left you, mégis olyan közel lehet. that person can be so close to you. Miért? Why? Mert szeretet van ott. Because there is love there Hit. and faith. Hinni egy ember életébe Having azt, amit nem faith látsz. or believing in something that you don't see in somebody else's life. Amit hitben vagy Isten előtt. As you are there before God in faith. És csak hinni akarod, hogy ők And you fel just fognak want to növekedni. believe that they are going to grow up. És lehet, hogy most életük legborzalmasabb döntésébe mennek. And maybe now, at this moment, they are entering the worst decision of their lives. De nem lehet az, hogy Isten nagyobb ennél. But isn't it possible that God is greater than that? És én hihetem, And I can believe, én imádkozhatok, I can pray, és én szerethetek, I can love, még akkor is, ha nem tudok, mert nem láthatom. even if I can't because I don't see És ott van a person. türelem, There is patience és a hosszú tűrés and az long életemben. suffering in my life. És lehet, hogy hetekig, And maybe for weeks, lehet, hogy maybe hónapokig, for months, lehet, hogy maybe évekig, for és years, lehet, hogy addig, míg te meg nem halsz. maybe as long as you live. Ez az élet, This life ez nem tündérmese. is not a fairy tale. Néha oda jön egy ember hozzám, Sometimes people come to me és azt mondják, hogy and they say, most láttam valamit. I've seen something És now. rájöttem, hogy nektek pásztoroknak nem egyszerű. And I realized that it's not, you pastors, you don't have it easy. Mert hogy fájdalmas az, amikor Because- látod, hogy Because emberek it is painful when you see people nem arra mennek. not going the way they should. És biztos vagyok benne, hogy vannak pásztorok, akik beleroppannak ebbe. And I'm sure that there are pastors who are broken by that És van sok szomorúság, or crushed by és that mindannyiunk rather. And életében there van is ez ott. much sorrow in all of our lives. Szülő vagy, akkor szintén biztos And előfordul I'm ez. sure if you're a parent, this has happened. De But a szeretet, love és a hit, and faith, ez fölé visz minket ezeknek a dolgoknak. they take us above these things Mert örökké valóságban vagyunk. because we are in eternity. És hogy valaki ma hogyan lép és tesz, ugyan az örökké valóságban olyan lényeges, And how someone decides or takes a step today, is that really that important in terms of eternity? ezt úgy értem, hogy nem az a lényeg, hogy I a mean- végén mi van a könyvnek, Isn't the end of the book the point? Isn't that the issue? amikor látunk fájdalmas dolgokat, When we see painful things, akkor megtanuljuk azt, hogy nem időben élünk. we learn that we don't live in time. Mert amikor időben gondolkodunk, attól van fájdalom az életünkben. Because when we think in terms of time, that results in pain in our lives. De az embereknek szabad akarata van. But people have free volition. Hála Istennek. Thank God for that. És az egyik mód, hogy megmutathatom a szeretetemet, az And az, one of the ways I can express my love hogy is tisztelem ezt.
that I respect that free will. És még mindig szeretem. And I still love the És még person. mindig hiszem. And I still believe. Hóseás 2-ben In Hosea 2. Elmegy az asszony Istentől, Izrael. The wife, the woman leaves God. Leaves Israel. Mert azt hiszi, hogy az ő szeretőitől kapja meg. Because she thinks she will get it from her lovers. Mit? What? Az élelmet. Food. Ugye, amitől azt hiszük, hogy táplálja a lelkünket. That we think nourishes our souls. Az olajat, oil, ami az örömről szól. That speaks about joy. Meg a ruhát, and also clothing. ami a betakarásunkról szól. That speaks about our covering. És azt mondja, hogy Istentől elmegyünk, keressük a mi szeretőinknél ezeket a dolgokat. That we leave God and we look for these azt hiszük, hogy tőlük kapjuk meg. With our lovers, because we think we'll get it from them. De azt mondja Isten, hogy, But God says, hogy nem veszi eszébe, He doesn't consider, hogy ezek a dolgok tőlem vannak. She doesn't think about this, that these things are from me. És ezt csináljuk. And this is what we do. Elmegyünk a mi kis szeretőink után jobbra-balra, We leave, we go after our little lovers, és keressük ezeket a dolgokat, and we seek these things, és nem vesszük észre, hogy a mi lelkünk étele, that the nourishment of our soul, a mi lelkünk öröme, the joy of our soul, és a mi betakarásunk az Istentől van. and our covering comes from God. Úgyhogy azt mondja, hogy Isten csinál néhány dolgot. So God does a couple of things. Akadályokat tesz oda. He puts obstacles there. És kiviszi ezt az asszonyt a pusztába. And he takes this woman to the wilderness. Miért? Why? Hogy meglássa. To see. For her to see. Hogy a szívére beszélhessen. That he would talk to her. És hogy újra megtalálhassák egymást. And they would be able to find each és other azt mondja, again. hogy eljegyezlek téged kegyelemmel, and it says, I will betroth you with grace and faithfulness. És még mit tudom én már mivel? And igazsággal. lots of other things, truth. Igazsággal. Truth. És olvasd el Hóseás 2-t. Just read Hosea chapter 2. Isten megteheti ezt. God can do that. De én nem tudom megtenni. But I can't. Úgyhogy hagyom neki. So I let God do it. Egyébként a filmnek tudjátok mi az utolsó mondat ennek By the a way, filmnek? do you know what's the last sentence of that movie? Az, hogy Istennek hála. Thank God. Okay. Thanks be to God. Ámen. Amen. Drága Jézus, Dear Jesus, dicsérjük a te szent nevedet. we praise your holy name. És neked legyen hála, And thanks be to you, mert te jobban tudod, mint mi. because you know better than us. Te jobban ismersz minket, You know us more. és jobban ismersz másokat is. You know us and you know others better than we do. És ezért hálát adunk And neked, we Uram. give you thanks for that, Lord. És a hálánk azt jelenti, hogy mi elengedjük. And our thanksgiving means that we let it go. Elengedjük és átadjuk neked, Uram. We let go of things and we give them over to you. Átadunk neked embereket, We give over to you people, helyzeteket, situations, és megvalljuk azt, hogy and tiéd a dicsőség, we confess that all glory belongs to you, és tiéd a bölcsesség, and yours is the wisdom és tiéd a hatalom. and the power. Te vagy a mi királyunk. You are our King. És te ismered az egész történetet. You know the whole story, És mi hiszünk neked. and we believe you. És most
hogyha hittél a szónak, And now if you believe the word, Isten szavának hittél a if you szívedben, believed the word of God in your heart, akkor lehet, hogy meg is vallhatod azt, maybe you can even confess hogy meg akarod őt ismerni. that you want to get to know him. Akkor mondd el ezt a szívedben. Say this in your heart. Nem ez vált meg téged, This is not what saves you, de így fejezed ki. but this is how you can express it. Drága Jézus, Dear Jesus, köszönöm, hogy te hűséges vagy, thank you that you are faithful és örökké való a te szereteted, and your love is everlasting, és megteremtettél erre a földre. and you created me on this earth, De nem azért, hogy elveszek, but not to be lost, hanem hogy megtaláltassak. but not to perish, but to be Mert found, te azért jöttél, hogy megkeresd és megtaláld because you came azt, ami elveszett. to find and save that's been lost. És megtaláltál engem. And you have found me, És azt szeretném, hogy meg legyek találva. and I want to be found. És be szeretnélek fogadni az életembe. I'd like to receive you into my life. És szeretném azt a kegyelmet az életemben, hogy hatalom legyen ott. I'd like to have that grace in my life so there would be power Hogy dönthessek. for me to make decisions. Te nevedben, Jézus. In your Ámen. name, És Jesus. ha ma mondtad Amen. ezt először, még imádkozunk. We are still Mindenki. praying. If you've just said this Ha prayer életedben először for ma the van first az, hogy time, hittél Istennek, if you believed God for the first time és today, ezt megvallottad, feltennéd a kezed, hogy én and you lássam. said so Senki to más Him, nem néz. could you raise your hand? Nobody else is looking. It's just for me. Oké, köszönjük Jézus. Thank you, Jesus. A te drága szent nevedben. In your precious and holy name. Ámen. Amen.